Sziasztok! Tegnap volt egy agymenésem, és úgy gondoltam, hogy csinálok egy olyan fűszertornyot, amit cserépből rakok össze, hogy akár egy lakásba, vagy egy nagyon-nagyon kicsi kis kertbe is össze lehessen rakni, és nem kell hozzá más, mint néhány cserép, kisebb-nagyobb cserép, és építeni kell egy tornyot. Első lépésben nekem van egy ilyen körülbelül 30 cm átmérőjű cserepem, körülbelül 15 cm magas, félig megtöltöttem földdel. Nagyon fontos a földkeverék, mindenképpen javaslom, mivel ez egy fűszertorony lesz, hogy olyan földkeveréket alkosson, ami laza szerkezetű, ezért látjátok, van benne perlit, van benne egy kis vermikulit, van benne komposzt, van benne kerti talaj, hogy egy kicsit javítsuk a költség hatékonyságát. Szóval megtöltöttük földdel félig, és utána belehelyezünk még egy cserepet. Látjátok? Teljes egészében jól néz ki. Szerintem igyekezzünk középre helyezni, és igyekezzünk teljes egészében megtölteni úgy földdel, hogy még a víznek is legyen helye. Természetesen a fölsőt is meg kell tölteni. Középre belehelyeztük. Akkor körbe kell földdel tölteni. Nem töltöm teljesen tele, mert én olyan növényeket választottam, amit el kell ásni. Bizonyos rétegbe föld alá kell helyezni. Az egyik az egy metélőhagyma. Igazából, mivel üvegházban rakom, nyugodtan elmerem ide vetni. Óvatosan, körbe bele is szórom. Igyekszek csak a külső részéhez tenni, hogy belülre ne kerüljön. Fölülre pedig metélő petrezselymet fogok tenni. Látjátok, metélő petrezselymet fogok tenni. Ez ilyen másodvetés lesz, nyár végi, nyár közepi. Igazából, mivel nálam üvegházba fogom tartani, vagy ti a lakásba tudjátok rakni, lehetne ide bazsalikomot, kakukkfüvet, vagy szinte bármit, amit szerettek, oregánót, és nagyon-nagyon szép kis növényeket tudtok összeszedni, de mivel én nem olyan rég vetettem bazsalikomot, ezért azra most nincs szükségem. A metélőhagyma meg mindig jól jön, főleg ilyenkor télen, tél közelettével, mondom ezt 40 fokba, és feltöltjük természetesen földdel, de csak annyira, hogy a víznek legyen helye. Kicsit meglapogatjuk a föld tetejét, itt egy kicsit oldalt is. Hát el is készültünk vele, ez kb. Tényleg ekkora munka, vagy maradék víz az úgyis le fog folyni az alsó cserépbe, és közben azért az alsó cserepet is meglocsoljuk jó alaposan, mert láttátok, elég száraz földdel dolgoztam. Itt az üvegházban viszonylag gyorsan ki tud száradni ez a földkeverékem. Ilyenkor érdemes alaposabban meglocsolni. Hát most így elsőre nem tűnik olyan szépnek, de szerintem ez bármelyik lakásban, akár 3 lépcsősorba is meg lehetne csinálni, és alulra teszek bazsalikomot, utána oregánót, fölülre pedig majorannát, mindegyik egy nyári Magyarországon. Szerintem tökéletesen jól mutat bármelyik teraszon, főleg, hogyha valami csinosabb cserepeket használtok, nem pont ilyen viszonylag öregecske cserepet, mint én. Nekem most ezek álltak rendelkezésre itt a kertbe. Ez számomra is egy kísérlet, ilyet még én sem csináltam, de tegnap este nagyon jó gondolatnak tűnt, és mondom, hát biztos, hogy ki fogom próbálni, és ha kipróbálom, akkor megmutatom nektek, hogy sikerül. Javaslom, hogy ti is próbálkozzatok vele, így augusztus elején még nagyon-nagyon belefér az időbe, hogy ilyen fűszer növény tornyot készítsetek. Szerintem bőven elegendő fűszert fog teremni mindegyik arra, hogy akár egy kis paradicsomsalátát, vagy bármilyen ebédet meg tudjatok vele ízesíteni. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget! Sziasztok!